rólam nyomja. Mit nyom rólad? Ezt hallgassd. Mi? Halljátok? Azt mondja. Tokió, húsos, ami jó. De most ezt te Hallod? írod le te is, vagy? Hallod? Én nem így írom le, de szerintem rólam beszél, Biztos nem, ezt átírtad. Rólam beszél. Neked van előéleted? Nem tudja, hogy kell leírni rendesen. Szomorú. De mi? Hát mi van? Hát én Y-nal írom. Tokió. És ez a karakter? Mondtam. It's about me. Mi ez a te Rólam karakterjegyed, ez a hús mi? Hát ki tudja, lehet egyébként. Megint vannak pacik. Szóval Ilyen Dash nagyon előéleted tudja. van, Dash vagy? meg Azi nagyon tudja.